Régi-régi házak, terhet hordó tevék az ősi városfalak előtt, erődítményszerű városkapuk, elmúlt évszázadokat idéző képek fogadják a látogatót Jemenben. A női fátyol nem csak az arcot, a fejet is elrejti, de ő már talán sosem takarja el csillogó szemeit. Itt-ott modern házakat is építenek a régiek szomszédságában. A 2 éve szabad életét formáló Jemen fővárosában most létesült ez az iskola. Itt 100 személyes kórház épül, felszerelését a magyar kormány ajándékozza a jemeni népnek. Az elnöki palotába látogató magyar gazdasági delegáció erről és a magyar-jemeni gazdasági kapcsolatokról tárgyalt Hussein el-Amrival, a jemeni köztársaság alelnökével is. Mohsen el-Serri külügyminiszter és Siklós Ferenc, a magyar küldöttség vezetője a tárgyalások után jegyzőkönyvet írt alá. A forradalom második évfordulóján Szalal Marsal, a jemeni köztársaság elnöke, Szanában, a fővárosban szemlét tartott felfegyverzett törzsi harcosok és a modern fegyverekkel felszerelt egységek felett. A jemeni nép kész arra, hogy megvédje hazája függetlenségét, forradalma vívmányait, s hogy tovább építse szabad hazáját.